Most tartjuk harmadik alkalommal az Örök Ifi Klub diszkónkat a Reuniva Kft. Szervezésében. Ez a Kft. Ez az egyetem tulajdonában álló Kft. És az a célunk, hogy a Győr és vonzás körzetének az idősödő embereit összefogjuk. Közösségszervezés szakos, és most megmutatom, milyen egy üvegletről van. A 67-es éves zenéje az mind jó. Nekem még a 80-90-es. Talán azért, mert ebben a korosztályban nincsen máshova menni, és nem tudunk hallani ilyen zenét összefoglalva. Tánczenekar és retro-diszkó. Helyzet, hogy egészen kiskoromban kezdtem el tanulni harmonikázni. 10 éves voltam, amikor a szüleim azt gondolták, hogy sokféle elfoglaltság közére a zenének be kell kerülnie, és lényeg az, hogy akkor fogadtak egy magántanárt, és 14 éves koromig az alapokat megtanultam, és aztán utána 50 éves koromig gyakorlatilag nem foglalkoztam vele, esetleg a családnak zenéltem néha. És akkor 50 éves koromban egy volt tanárom alapított egy zenekart, és mondta, hogy Györgyi, gyere harmonikázni, és így alakult meg az első győri harmonika zenekar, 5 harmonikásból. Aztán jött ez a győri akkordeon harmonika zenekar, az egy másik zenekar volt, és oda átcsábultam, és azóta már ebből a zenekarból is egy tánczenekar lett, de én maradtam a harmonikás. Széchenyi Egyetem közösségszervezés szakjának én vagyok a szakvezetője. Nekünk a szakkal együtt, a hallgatóimmal együtt küldetésünk az, hogy minden korosztállyal foglalkozzunk, segítsük őket a szabadidő hasznos eltöltésében. És egy ilyen alkalom, mint például ez a diszkó, lehetőséget teremt szakmai gyakorlatra, illetve arra, hogy itt élesben megtapasztalják a hallgatók azt, hogy milyen egy rendezvényt megszervezni. Mi van akkor, hogyha 6 órakor kezdünk, és még nagyon kevés a résztvevő? Mit kell akkor tenni? Kitört a pesti limboláz, limbo, limbo, limboláz. Mindenki őrült limbolt ráz, limbo, limbo, limboláz. A limbo hintó a menetre kész, limbo, limbo, limboláz. Van még egy pár... Minden olyan ember itt megtalálható, aki ilyen típus, mint mi. Tehát szereti a zenét, a társaságot, és kicsit kikapcsolódunk, jól érezzük magunkat. Egy pici faluban nőttem föl Sokorópászkán, és ott a 80-as években minden áldott hétvégén volt diszkó. És én már 14 évesen nagyon-nagyon szerettem volna menni, de hát azért egy kicsit akkoriban még az idősebb lányokat engedték el szívesen a szülők, úgyhogy én már alig vártam azt a döntést, hogy én is mehessek.